Tisztelettel köszöntöm Önöket, Herr Norbert vagyok, az Amiga 2000 Kft. Műszerész technikusa. Szeretnénk egy rövid videóval szemléltetni és bemutatni a Cashcube Lite online pénztárgépnek a mindennapi használatát. Először is azzal kezdenénk, hogy van némi újdonság a hagyományos pénztárgépekhez képest. Ami rögtön szembe tűnik, az ugye láthatunk itt 3 LED-et, ami eddig nem volt a pénztárgépeken rajta. Fölülről lefelé haladva van egy hiba jelző LED, ami alapvetően pirossal villog vagy ég, hogyha hibát jelez az adóügyi egység. Ebben az esetben azonnal értesíteni kell a szervizt a hibáról. A következő a kapcsolat. Ez ugye most látjuk, hogy folyamatosan sárgán világít. Ez azt jelzi, hogy a pénztárgépben a SIM chip az kommunikációra képes, felcsatlakozott a Telekomnak a hálózatára. Előfordulhat az, hogy villog a sárga LED, az gyakorlatilag azt jelzi, hogy a pénztárgép vagy kommunikál éppen a napszerverrel, vagy adott esetben nem találta meg még a hálózatot, nem tudott rá felcsatlakozni. Ez nem hiba, ettől tudjuk használni a pénztárgépet. A harmadik pedig a tápellátást jelző zöld LED, hogyha a pénztárgép áram alatt van, be van dugva a hálózati kábel, akkor folyamatosan égni fog. A pénztárgép bekapcsolása az alsó rózsaszín gombbal történik. Kikapcsolt állapotban nyomjuk egy picit hosszan a pénztárgépnek a gombját, és be fog kapcsolni. Rögtön látjuk a főmenüt, ami ugye a napnyitás, a P-mód, az S-mód, illetve a módváltást fogja takarni nekünk. Napnyitást ugye minden pénztárgépen el kell végezni ahhoz, hogy eladási műveletet tudjunk vele végezni. A napnyitás a pénztárgép bekapcsolását követően az összesen gombbal fog történni. Meg fogja kérdezni a pénztárgép tőlünk, hogy regisztrálunk-e ugye váltópénzt. Ez a mindennapi váltópénz, amit beteszünk ugye a kasszába. Azt fogja takarni. Igen, szeretnénk regisztrálni, nyomunk egy összesen gombot. Az összeget be fogjuk írni, nekünk legyen ez most 10 000 forint. Ismét nyomunk egy összesen gombot. Meg fogja kérdezni a pénztárgép, hogy forintot vagy eurót regisztrálunk-e éppen. Mi most ugye forintot fogunk beletenni. Ezt követően ismét meg fogja kérdezni, hogy még szeretnénk-e regisztrálni, hisz hogyha szeretnénk, akkor tudunk betenni adott esetben eurót is. Mi most nem szeretnénk. Ugye itt rögtön látjuk ezt a 2 nyilat, amivel váltjuk a menüpontokat. Minden egyes menüpont között a 2 nyíllal tudunk mozogni, fölle, illetve jobbra-balra. Tehát nem szeretnénk több váltót regisztrálni, nyomunk egy összesen gombot. Várunk kb. 2 másodpercet, és a pénztárgép automatikusan meg fogja nyitni a napot, megkapjuk ugye a napnyitási bizonylatunkat. Napnyitást követően ugye pénztáros 1 feliratot fogunk alapvetően látni a gépen. Most nem programozunk föl, de lehetőség van a pénztárgépben több pénztárost is felprogramozni, akár jelszóval védetten is, és akkor mindenki a saját felületét tudja használni eladás során. Az eladási művelet gyakorlatilag nem különbözik semmibe a hagyományos pénztárgépekhez képest, ugyanúgy tudunk eladni. Értelemszerűen ugye ütjük a pénztárgépben, nyomjuk az összeget. Jelen pillanatban most nekünk fel vannak programozva az 1-es, 2-es, 3-as gyűjtők. Az 1-es gyűjtőbe begyűjtöztünk 120 forintot, hogyha több tétel nem kerül rögzítésre a pénztárgépbe, akkor készpénzes fizetés esetén az összesen gomb lenyomásával tudjuk a nyugtát kiállítani. Ugyanezt meg tudjuk tenni bankkártyás, utalványos, illetve eurós fizetés esetében is. A különbség az eladási műveleteknek a végében van. Hogyha ismételten szeretnénk eladni a pénztárgéppel, ugye az összeg lenyomását követően a gyűjtőt, megfelelő gyűjtőt, ami előre be van programozva, azt nyomjuk. Ezt követően, hogyha bankkártyás fizetésre kerül sor, akkor annyiban fog különbözni a készpénzes fizetéstől, hogy nem az összesen billentyűt, hanem az összesen billentyű fölött lévő bankkártya szimbólummal ellátott billentyűt fogjuk megnyomni. A pénztárgép ki is fogja írni nekünk ebben az esetben, hogy nem készpénzes, hanem bankkártyás fizetés történt. Ezt lehet látni a képernyőn jelen pillanatban. Az utalványos fizetési forma az gyakorlatilag teljesen megegyezik, egy picivel annyiban mégis különbözik, hogy a gyűjtőt követően nem az összesen gombot fogjuk szintén használni, hanem alulról a harmadik billentyű lesz nekünk az utalványos fizetési mód. Ebben az esetben, ugye mivel több utalványt is meg tudunk nevezni, mindig meg fogja kérdezni a pénztárgép, hogyha 2, 3 vagy több utalványtípusunk is
fel lenne esetleg programozva, akkor megkérdezni, hogy melyik utalvánnyal szeretnénk fizettetni. Jelen pillanatban egy utalványunk van a pénztárgépbe programozva, aminek az utalvány nevet adtuk. Ebben az esetben, miután leütöttük ugye az utalvány billentyűt, kell egy összesen, és ki fogja írni a pénztárgép, hogy utalványos fizetés történt. Ugye korrekció 80 forint, hisz 100 forintos címletek vannak beprogramozva a pénztárgépbe, és ugye 120 forintot fizettettünk utalvánnyal, így 80 forint lesz a korrekció. Az eurós fizetés alapmódon tudja a pénztárgép, nem kell hozzá semmit külön programozni. Jelen pillanatban 300 forint per euróra van beprogramozva a pénztárgép, tehát hogyha 500 forintot szeretnénk fizettetni, de nem forintban, hanem euróban kíván fizetni a vásárló, akkor a gyűjtőt követően nem az összesen gombbal, hanem az euró szimbólummal ellátott billentyűre fogunk ütni. A pénztárgép automatikusan ki fogja számolni nekünk, hogy ebben az esetben 1 euró és 67 centet kell fizetni a vásárlónak. A pénztárgép természetesen tud visszajárót is számolni. Ebben az esetben, hogyha visszajárót szeretnénk számoltatni a pénztárgépen, akkor az a következőképpen működik. Van nekünk egy 140 forintos tételünk, amit ugye be is gyűjtőzünk. Ezt követően, hogyha már nem kerül sor több tétel bevitelére a pénztárgépbe, és tudjuk, hogy visszajárót szeretnénk majd számoltatni a pénztárgéppel, akkor egy részösszeg billentyűt fogunk nyomni. Itt ugye ki fog írni nekünk, hogy a részösszeg 140 forint. Ezt követően megadjuk azt a címletet, amivel fizet nekünk a vásárló, jelen esetben legyen ez mondjuk az 5000 forintos. Ezt követően fogjuk megnyomni az összesen billentyűt, és így a pénztárgép automatikusan ki fogja írni, hogy a visszajáró 4860 forint. Abban az esetben, hogyha valaki vegyes fizetéssel szeretne fizetni nekünk, tehát nem készpénzben és nem bankkártyával, hanem mondjuk a kettővel együtt, előfordulhat ilyen eset is, azt a következő módon tudjuk megtenni. Abban az esetben, hogyha a vegyes fizetési módot szeretnénk használni a pénztárgépen, tehát valaki nem tudja kifizetni készpénzbe, hanem mondjuk készpénzzel és bankkártyával szeretné kiegyenlíteni a számla végösszegét, akkor azt a következőképpen tudjuk megtenni. Fizetnie kell mondjuk 1250 forintot, egészen odáig, hogy gyűjtő teljesen megfelel az előbbiekben elmondottaknak. Nyomunk egy részösszeget, ugye az 1250 forintra, és azt mondjuk, hogy mondjuk 250 forintot fog kifizetni készpénzben a vásárló, akkor a 250 forintot beütjük, nyomunk egy összesen gombot, ugye 250 forintot levont a pénztárgép az 1250 forintunkból, fennmarad még 1000 forint, és azt az 1000 forintot pedig bankkártyával kívánja kiegyenlíteni a vásárló, akkor ugye 1000 forintot fog még fizetni, nekünk is itt a végén akkor megnyomjuk a bankkártyát, így ugye 1000 forintot kifizetett bankkártyával, és gyakorlatilag ki lett egyenlítve ugye az összeg, látjuk is a blokkon, hogy készpénzben fizetett az 1250 forintból 250 forintot, bankkártyával 1000 forintot, visszajáró ugye ebben az esetben nincsen. A pénztárgépen természetesen előfordulhat az, hogy adott esetben elütünk véletlenül valamit, nem kell tőle megijedni, minden elütésre megoldást kínál a pénztárgépnek a szoftvere. A legegyszerűbb ugye, hogyha beütöttünk mondjuk 125 forintot, de még nem nyomtunk gyűjtőt, és leszeretnénk törölni a képernyőről az összeget, akkor az alsó rózsaszín gombbal meg tudjuk ezt tenni egyszerre. Abban az esetben, hogyha csak az utolsó számot szeretnénk javítani, akkor a fölötte lévő rózsaszín gombbal egyesével tudjuk törölni a számokat, így ebben az esetben egyesével ki tudjuk törölni akár az összes beütött számot is. Abban az esetben, hogyha már begyűjtőztük az összeget, de még nem nyomtunk összesent, tehát nem zártuk le a nyugtát, abban az esetben egy nyugta megszakítás gombunk, amit hogyha megnyomunk, akkor meg fogja szakítani a nyugtát, és a nyugtára ugye föl is fogja írni nekünk, hogy nyugta megszakítás történt, így ugye összesen 0 forint rögzült a pénztárgépben, és kezdhetjük előről a műveletet. Tehát ebben az esetben még nem kell sztornóznunk. Viszont előfordulhat az is, hogy a pénztárgépbe bevittük az összeget, ugye ki is szeretnénk fizettetni készpénzbe, és eszébe jut esetleg a vásárlónak, hogy nincs is nála pénz, így nem tudja kifizetni az összeget. Ebben az esetben az árut nem viszi el tőlünk, hanem ki fogjuk sztornózni neki a befizetett összeget.
A nyugtát pedig úgy fogjuk tudni sztornózni, hogy a főképernyőre vissza kell jönnünk, ezt minden esetben meg tudjuk tenni az alsó rózsaszín gombbal. Van nekünk egy sztornó gombunk bal oldalon, alulról a negyedik, fölülről ugye a harmadik gomb. A sztornó műveletet pedig úgy tudjuk elvégezni, hogy megnyomjuk a sztornó gombot, ki fogja írni a pénztárgépnek az AP számát. Ezzel gyakorlatilag nem kell foglalkoznunk jelen esetben, hanem nyomunk egy összesen gombot. Utána meg fogja kérdezni a pénztárgép annak a nyugtának a számát, amelyet ki szeretnénk sztornózni. A nyugta számot azt minden esetben ugye a nyugtának az alján fogjuk látni a dátum fölött, mégpedig lesz itt nekünk egyszer ugye 4, meg egyszer 5 számjegyünk. Közötte van egy tört vonal, de azzal nem kell foglalkoznunk sztornózás esetében, hanem egész egyszerűen ezt a 9 számból álló számsort be fogjuk ütni a nyugta számhoz. És amikor megtörtént a nyugta számának a bevitele, akkor nyomunk egy összesen gombot, és a pénztárgép már is kiállítja nekünk a sztornó bizonylatot, méghozzá ugye 2 példányban. Egy példányt adunk ebből a vásárlónak, egy példány pedig a miénk marad. És a pénztárgép ki fogja írni ugye a képernyőn, hogy nyugta törölve. Ezzel kisztornoztuk az esetlegesen hibásan felvitt nyugtákat. A képernyőt ugye ismét a törlőgombbal tudjuk letörölni. Van lehetőségünk a pénztárgéppel ugye visszárút is visszavenni. Ugye adott esetben, hogyha van nekünk egy olyan tételünk, egy olyan nyugtánk, amin több tétel szerepel, és ugye nem szeretnénk az egész blokkot kisztornózni, hanem csak egy darab tételt hoznak vissza nekünk, akkor ezt meg tudjuk tenni a visszáró gombnak a segítségével. Itt szintén ki fog írni a pénztárgépnek az AP számát. Itt nyomunk egy összesen gombot, meg fogja kérdezni a nyugta számot ismételten. Itt megint beadjuk a pénztárgépnek a nyugta számunkat, nyomunk egy összesen gombot. Én most ezt ugye el is rontottam, tehát akkor még egyszer, visszáru, AP számon nyomunk egy összesen gombot, a nyugta számunk az pedig 0003 00012. Ugye itt részletesen fogja nekünk mutatni a pénztárgép, hogy milyen tételek szerepeltek ugye ezen a blokkon, és én most az 1-es gyűjtőből szeretném kivenni a 125 forintos tételt, rögtön a legelső tételt fogom kivenni, de kivehetnénk ugye a nyilakkal mozgatva az összes többi tételt is. Tehát az 1-es gyűjtőből szeretném kivenni, ráállunk ugye arra a tételre, amit viszároztatni szeretnénk, nyomunk egy összesen gombot, megkérdezi, hogy mennyit viszározunk, ugye nekünk ebben egy tételünk volt, ezt az egy darabot szeretném, nyomunk egy összesen gombot, és nekünk ugye itt rögtön ki is vette ebből a nyugtából ezt a tételt, és a nyugtát úgy tudjuk a visszáró nyugtát lezárni, hogy a végén nyomunk egy visszárót. Ki fogja írni, hogy kifizettünk ugye 125 forintot a vásárlónak. Természetesen itt is egy képpéldányos viszáró bizonylatot fogunk kapni, amit ugye alá tudunk iratni az átvevővel, illetőleg átadóként is ugye alá kell írni. A pénztárgéppel természetesen göngyöleget is vissza tudunk váltani. Van nekünk itt 3 szép kis üvegünk ezen a billentyűn. A bal oldalon föntről a második, ez lesz nekünk a göngyöleg billentyűnk. Ugye a göngyöleget azt meg tudjuk adni, hogy mi most vissza szeretnénk venni mondjuk 10 forint értékű göngyöleget, ami ugye jelen esetben az 1-es gyűjtőbe fogjuk visszavenni, 27%-os áfakörbe tartozik. És ezt a göngyöleg nyugtát pedig szintén nem az összesen gombbal, hanem a göngyöleggel fogjuk tudni lezárni, és ki fog írni nekünk a pénztárgép, hogy 10 forintot kifizettünk, és ugye göngyölegi jegyet fog kiadni, szintén 2 példányban. A pénztárgépnek ezek voltak az alapvető funkciói, még ugye abban az esetben, hogyha a pénztárgép pénztartó kazettájában sok pénz van, és szeretnénk úgynevezett ledobót csinálni, akkor van ugye egy pénz ki és pénz be funkció a pénztárgépen. A pénzt el szeretnénk vinni napközben a kasszából, akkor nyomunk egy pénz ki funkciót, és azt mondjuk, hogy most 1000 forintot fogunk
kivenni. Ebben az esetben az 1000 forintot követően szintén nyomunk egy összesen gombot, meg fogja kérdezni a pénztárgép, hogy forintot vagy eurót szeretnénk elvinni, mi ugye most forintot fogunk elvinni. Megnyomjuk az összesen gombot, és ugye egy kifizetési bizonylatot fog nekünk kinyomtatni, szintén 2 példányban, ami ugye azt a célt szolgálja, hogy adott esetben átadhatjuk a pénzt az arra illetékes személynek, és alá tudjuk iratni vele az átvételi bizonylatot. A pénztárgépnek alapvetően a funkciói azok ezek voltak. Még megemlíteném azért, hogy tudunk kedvezményt és felárat is használni ugye a pénztárgéppel. Most nézzük ugye a kedvezményt, hogyha van egy 150 forintos termékünk, és szeretnék ebből 10% kedvezményt adni a kedves vásárlónak, akkor a gyűjtő gomb lenyomását követően nyomunk egy részösszeg gombot, megadjuk a százaléknak a mértékét, tehát a kedvezmény mértékét százalékban, jelen esetben ez legyen 10%, és találunk itt fönt egy -% billentyűt, amit hogyha lenyomunk, akkor ki is fogja írni a pénztárgép, hogy egy 150 forintos tételből 10% kedvezményt adtunk, ami ugye 15 forint mínuszt fog jelenteni nekünk, a végén a nyugtát lezárjuk az összesen gombbal, és így 135 forintot fogunk fizettetni. Ugyanezt meg tudjuk csinálni felárazottan is, ez gyakorlatilag pontosan így működik, csak a különbség az annyi lesz benne, hogy a részösszeg gombot, illetőleg a 10%-ot követően nem -%-ba fogjuk nyomni, hanem +% gombot fogunk nyomni, és így ugye 10%-kal drágábban fogjuk tudni azt a terméket eladni. A pénztárgép automatikusan végzi a kerekítési műveletet, tehát mindig ugye 5 forintra fog kerekíteni nekünk a kerekítés szabályait figyelembe véve. A pénztárgépet természetesen le kell zárni a nap végén, ugyanúgy, mint ahogy eddig is le kellett zárni a pénztárgépeket. Van nekünk egy menü gombunk, amit hogyha megnyomunk, akkor ugye X és Z módba tudunk bemenni. Ugye X módban ugyanazokat az X jelentéseket tudjuk lekérni, mint eddig tudunk napi és időszakos jelentéseket lekérni a pénztárgéppel. Ugye egy napi jelentésen belül tudunk áfát, részletes áfát, pénztárjelentést, gyűjtőjelentést, PLU és pénztáros jelentést is lekérni. Ugye a PLU-kra nem tértünk részletesen, az majd egy későbbi videónak az anyaga lesz. Ugyanezeket a jelentéseket tudjuk időszakosan is lekérni a pénztárgéppel, illetőleg ugye a Z módban kell elvégeznünk a napi zárást, ami ugye rögtön a Z módba bejöve a zárás felirat fog látszódni. Ebben az esetben egy összesen gomb lenyomásával a pénztárgép már is meg fogja tenni nekünk a zárást. 2 darab bizonylatot fog kinyomni nekünk, az első egy pénztárjelentés lesz, ezt követően pedig ugye a szokásos napi forgalmi jelentést fogja nekünk a pénztárgép kinyomtatni. Ez lesz majd az a második, amit ugye meg kell őriznünk, és el kell juttatnunk majd az arra alkalmas és hivatott személynek. A pénztárgép miután lezárásra került, szintén a főmenübe fogunk jutni, ugye ahol a napnyitás, a P-mód, S-mód, módváltás menüpontokat fogjuk látni. A nap végeztével, amikor befejeztük a pénztárgépnek a használatát és lezártuk, akkor már nincs más hátra, mint hogy kikapcsoljuk, az pedig szintén, amivel bekapcsoltuk a bal alsó rózsaszín gombbal hosszan lenyomásával fog megtörténni, és a pénztárgép kikapcsolt. Még gyorsan megmutatom azt, hogy papírt hogyan tudunk cserélni a pénztárgépbe. Jó hír az, hogy már nincsen kontrollszallag. A pénztárgépnek a tetején találjuk ugye a pénztárgép szallagnak a helyét. Egy határozott mozdulattal kinyitjuk ezt a tetőt, majd amikor elfogyott a pénztárgép szallagunk, akkor ugye ki fogjuk venni a kis fekete csévét, és az új szallagot pedig úgy fogjuk behelyezni a pénztárgépbe, hogy a felirat ugye az mindig kifelé, a vásárlótér felé nézzem. Nem kell fűzni semmit, egész egyszerűen csak behelyezzük a pénztárgép szallagot a helyére. Van 2 darab ilyen kis nyelvecske, oda közé behúzzuk a papírt, és egész egyszerűen kattanásig visszazárjuk, és folytathatjuk a munkát. Más nem kell tenni. Mint említettem, nincsen kontrollszallag, nem kell semmit befűzni. Köszönjük szépen, hogy megtekintették a Cashcube Lite online pénztárgéphez kapcsolódó kis
bemutató videónkat. Reméljük, ez a pénztárgép típus elnyerte a tetszésüket, és a mindennapokban is szeretnének vele találkozni, akkor a képernyő alján látható elérhetőségünkön fel tudják venni velünk a kapcsolatot. Köszönöm szépen a figyelmüket!